te irányítsd a lábad. Most hozza a Jeep. Te irányítsd a lábad, ne ez a lassú lesz. Ref, sorry. No, it's because he's injured and he's lifted the... Sorry. Kicsit jobban irányítsd a lábat, jó? Ne ez az élassítással legyen, nem távolsan kívül, de agresszívabban. Thank you. Gyerünk, Dani, fegyelem! Hagyja! Gyerünk, Dani, gyerünk! Hagyja, Fred! Ali! Dani, nem ennyire robogunk, nem robogunk sehova! Semmi más nem kell, csak ne kezdjük! Ritmus! Hello! Merje vívni, agresszívan, kézzel látva! Sajátodat! Több ritmus legyen a tolásban, mert nagyon együttemű! Kicsit fel magad, mert kihaladj! Hidd fel magad! Gyerünk tovább, gyerünk! Szép volt, Dani! Hangja, Fred! Haj! Dolgoz! Gyerünk már, Dani, agresszívában! Gyerünk! Ritmus! Dani, kemény, gyerünk, Dani! Nincs semmi játék, nincs ilyen lökjönbe van, hogy mi az, hogy agresszívan egyik kézzel lábban. Nincs semmi, csak mindig nézed, hogy ő mit csinál. Meg kell érkezni, gyerünk, Dani! Gyerünk, Dani, keményen, agresszívan, gyerünk! Te diktálod a tempót, csak gyerünk! lábbal változtassál, mert lökjök tornált megint a toronyba. Gyerünk, Dani! Gyerünk, Dani! Dani! Dani, gyerünk! Lökjed ki magad ebből a... Lábbal legyél agresszívabb, de nem észnél, csak ritmus váltál. Gyerünk, most jössz te, gyerünk! Gyerünk!
Koncentrálni, fegyelem! Hello! Ez az, Dani, gyere! Pusztálj keménynek, de gyerünk, Dani, Ez saját! lépés, jól sikára játszik! Ez oda maga, gyere! Azaz, gyere, gyere! Dani, neked kell csinálni a dolgokat, ne várd meg ő mit csinálja valami! Hívjál előrefele és ne keresd a helyet, hanem fejet! Ne jössz, Dani! Gyerünk, gyerünk! Gyere, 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 gyere! Hívjál már! Hívjál! Gyerünk, Dani! Csak hívjál! Semmi más nem kell csinálnod! Dani, vállald el az akciót, nem fog más csinálni! Hagyd már az oldalát fejezésbe, fölül vállald el, szúrással! Itt is! Römiszetek! Dani, ez a jó távolság, így kell fejezni, csak tedd el a magadat, mert megint keresd el a helyet. Attack two. Sorry. Agresszívan nem kapkodod el és szúrd! Jó, amit csinálsz most, jó a szúrás, ne változtasd meg! Hello! Hello! Dani, csak szúrni, jó? Ne legyen dobálás! Szúrjál, és nem kell sietni, csak irányítsd a lába! Szúrni! Oh! Csak szúrni! Csak szúrni az abszolút! Most megtartod el, de dolgozz ki agresszív! Hello! Hello! Most megvagy, Dani, megvagy! Gyerünk, ott van a meghíváson! Megtaláltad magad, vidd tovább, gyerünk! Így van, nagyon jó! Dolgozz, jó a szúrás, nagyon, Dani, jól szúrsz! Dolgozz egy kicsit! Gyerünk, Dani, gyerünk! Dani, látod? Bízz magadba, ez jó! Nem kell változtatni, szúrni kell, bízz magadba! Gyerünk! Csak bízz magadba! Jó lesz, gyerünk! Melo! Bízz magadba! Bízzon magában, mondjad neki, G, bízzon magában! Gyerünk, Dani, Vivian, gyerünk tovább! Nagyon jó, tovább! Kurvi! Bízz magadba! Gyerünk!
változtatni, csak szúrni! Csak szúrni! Jön az, Dani, nem kell megtörni, tovább, jó? Fókusz, gyerünk, tovább, tovább! Gyerünk, Dani, gyerünk tovább, gyerünk! Gyerünk, Dani, gyerünk, gyerünk! Nem fog változtatni, olyan fáj. Bízd magadba, ugyanez a szúrás, jó a távolság. Rajtára legyél ki! Gyerünk, Dani, gyerünk, gyerünk! Koncentrál! Fókusz, fókusz, fókusz! Bízd magadba! Allez! Hello? Please correct medical talk. Jó, jó! Tedd magad egy kicsit lejjebb, légy szíves, tedd lejjebb magad. Megint lökött. Allez! Ez az, Dani, gyerünk! Tedd lejjebb magad! Gyerünk, Dani, gyerünk, gyerünk! Nem állsz meg! Tedd lejjebb magad! Első lépés legyen gyors. Első lépés legyen gyors. Gyerünk, Dani, gyerünk! Bízd magadba, csak szúrni! Gyerünk, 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 Dani! Gyerünk! Allez! Jó lesz, tovább, gyerünk! Látod, működik, működik, nem kell variálni! Messzállszor! Hello? Hello? Csak szúrni, barátom, csak szúrni! Vége, vége, gyerünk, gyerünk! Ne kapcsold el, gyerünk, gyerünk, gyerünk! Allez! Hello? Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Dani, küzdjél, gyerünk! Tedd le magad mélyen! Mélyen, mélyen, abból érzed! Be kellett vállalni, jó ötlet volt, most megint menj vissza a másikon. Tőledet igazít meg. Menj vissza ahhoz, amit eddig csináltál meg. Allez! Hello? Fegyelem, fegyelem, fegyelem! Koncentrál, nem sieted el, fegyelem! Allez! Nem változtat! Gyerünk, gyerünk! Türelem, türelem, türelem! Video, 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 video! Reprise attack, reprise attack! Sorry! Reprise attack! Inkább ne... Hallod? Lassan menjen, túl gyorsan menjél, hallod? Túl gyorsan menjél! Ne kapcsold el! Türelem, kiszélni! Szúrni! Hello! Hello! Hello, hello, hello! Mélyen! Mélyen!